Sziasztok srácok, én Firefoxik vagyok. Tudom, régen nem volt már Brawl Stars-os, Robloxos, Stumble-os videóm telefonról, de most gondoltam, hogy belefér egy videó. Ha bármilyen autókat hallotok, bocsánat, eddig egy autó sem ment, de amint elkezdtem videózni, egyszerűen az világ összes autója Miguel a házirat, szóval bocsánat értem. Szóval most szerintem játszunk Brawl Stars-ot. Na, de ha nézed a tartalmaimat és szereted, akkor iratkozz fel és lájkold a videót, nyomd be a csengőt, és értesíteni fog a YouTube, hogyha rakok ki videót. Addig is köszi! Talán ma várható egy Minecraft-os videó. Talán, nem biztos, de... Elnézést a háttérben, beszélkednek mama meg a testvérem. Ha nem halljátok, akkor meg semmi. Akkor nyitottam 5 droppot, aztán kicsit elcsesztem a gemáimat, szóval most alig van, de hát most mit lehet tenni? Megnézem, kaptam-e valamit? Nem. Micsoda? Ezeket kaptam. Ha nézem csak meg ívet. Hát komolyan megkaptam. Pedig én erre nem is vásároltam skint. Na, akkor igaz. Akkor ténylegesen megkaptam. Abban. Na, annak viszont csak örülni tudok, hogy van még egy skinem. Játszunk Bibivel. Ez mindig ilyen játékmodokban én voltam az első. Aztán most nyerek egyet, kapok 2 angyali droppot. Hát, ha nyitok valami jót. Remélem. Jót nyitok. Na oké, ez az meg volt azt is. Meg itt lesz, akkor megalom. Azért ezzel kicsit... Jaj, nehogy a csapattársam miattam bukjanak izét. Ne! Jaj, de már egyet szereztek ők is. Jaj. Nem szabad annyira felengedni őket, mert akkor végzünk. Ha nagyon-nagyon felengedjük őket, akkor meghalunk. És az nem a legkellemesebb dolog. Jaj, az ultiát lám lőtte. Ja, magmúgy nézzétek fel, Twitch-en is megtalálható vagyok Firefoxik néven, és TikTokon is. Szóval ott is kövessetek be mindenképpen. Na de nézzük, elsőd, az nem. Ez csak közepes, ez nem nagy, ez csak közepes, az ebben nincs szó. Pedig átvenni kell még 5 kört, vagy annyit tudok. 4-et vagy 5-öt.
régen nálunk most 10 óra van, amikor veszem ezt a videót. Nem tudom, mikor megy ki, de biztos, hogy ma megy ki, és amikor te láttad ezt a videót ma. Nem biztos, hogy ma látod pontosan, amikor én ezt felveszem, de ma lesz feltöltve, az biztos, szóval akkor nem látod, hogy nem nézed meg még ma. Ezt buktuk Ali ellen, semmi esélyünk. Őszintén Ali ellen, ilyen karakter. Jó, Ali megdög. Meghalt Ali. Let's go. Gyere, Ali, gyere. Bá. Azt hittem megölöm. Nem. Állj a fenébe. Hát ezt elvesztettük. Azért nem kapunk. Rang 2 vagyok. Látjátok, én ezért játszom ezt a játékot, mert rang 2. Igen, és látjátok, ilyet. Ezt lehetett kapni. Ezért nagyon nem szoktam játszani. Mert ilyen 15-öket lehet szerezni. Mindenki, aki nyer egyet, az legalább kap 15-öt, és ez nem múlik el, ezt kapunk. És amikor vége lesz az eventnek, akkor pedig kapunk. Megkapjuk azt, amit összegyűjtöttünk. Mindig ezt szoktam játszani. A Pizzaplexes eventénél is folyamatosan én voltam az első, és 50 pizzákat kaptam. Meeple-t a nagyakuntommal még az állóvezőn meg tudtam venni. Csak a másik telefonom volt, és úgy újra kezdtem, és hát elveszett Meeple, meg mindent. Nem voltam akkor se a legboldogabb, amikor a telefonom elromlott, és egy hónapig szinte nem volt másik telefonom. De most már legalább van, és legalább tudok mit játszani, mit csinálni. Csak a csapattársaim hozzák le, de kéne még egyet nyerni. Nem, Mortis. De persze. Egy könnyű. Jó, még. Jó, ez az. Let's go. Let's go, nyertünk végre. És akkor elvileg első lettem. Nem, pont, hogy negyedik. Jaj, de jó. Szóval csak 11-et kap. De ez hogyan? De miért lettem én a negyedik? Vagyis amit előbb mondtam, hogy nem tűnik el a Stardrop. Lehet eltűnik, mert valakinek a 11 volt. 15 hét, szóval remélem, hogy nem fog eltűnni azért egy idő után mind a 15. Nem most volt annyira rossz választás, Bibi. Eléggé sokat tud csebezni. Teljesen felcsárzsolt. Ütéssel! Gyere, Edgar! Jaj, itt az Ali. Ja, ez nem az Ali. Tehát, bro, az Edgar rám jön. Vége. Megdöglünk egyszer is. Mindennyik vége. Nem áll. Hát, ez gyors volt. Remélem visszabuktam 6-nak. Akkor nem. Úgy látszik, akkor menjünk, amíg tudunk. Csak az, hogy profik vannak, de hogy régen, amikor csak úgy szereztünk Stardropokat, meg a minden butuk voltak, meg jó csapattársakat kaptam. Egyet nem vesztettünk. Alig lehet itt megnyerni.
Nem teltek már ugye ide. Videózok, te benne Márcu! De miből van az El Primo? Acélból, tankból, vagy... Hát bro, 5... Bibi 2000-eket csöbözött. Hát Kenji nem úszta meg szárazon. De hogyan van ott 3? Hogyan van ott 6? Hogy nem, na. Komolyan. Senki nem tud ilyen. Ja, igazából mindenki kap, aki nyer egyet Stardropot. De az első helyezett kap csak 15-et. Minél? Nincs tiketem. Basszus, hát akkor... Ja, 3 nap múlva kiszedik azt a játékmódot, és akkor új. Na, srácok, mivel nincs több tiketem, ezért ez a mai videó ennyi lett volna. Én Fire Toxic voltam. Sziasztok!